Rubintokat raktam bele, kék színű rubintokat. Na lássuk, hogy lesz. Na szevasztok, innen üdvözlök minden bátyját megint. Ma nagyon kemény dolgokat fogunk csinálni a videóba, szerelgetés lesz, meg ilyenek. De előtte még elmegyünk, megcsináljuk a kerekeket. Nézd meg, köcsög róka, nem ide szart? Ha esetleg nem tudnátok, Anglia tele van rókával. Ide szarnak mindenhova. Ja, meg a Venemen elrágott valami kábelt, az AdBlue-nak nem volt jó a cucca. Azt kihívtam egy szerelőt, megnézte. Azt talált benne egy fél oldalast, vagy én nem is tudom, hogy mit rejtett oda be a motor mögé, azt mondja, ott találta meg. Köcsög rókák. Veszi, jó van, akkor csapó! Na, elmegyünk még gyorsan, megcsináljuk a kerekeket, mert szét van ütve, megint belülről meg van bumpolva, vagy nem tudom, hogy hívják. Elmegyünk oda, megkérdezzük a csávót, hogy meg tudja csinálni, remélhetőleg meg, mert hogy jövő hét végén indulunk haza. És azzal a kerékkel akarok menni, mert az a feszes, mert most ma az előbb ránéztem erre a kerékre, azt rendes hány ingerem lett tőle. Úgyhogy feltesszük vissza a rotiformokat, a fehéreket, kicentírozom az összeset, hogyha az autópályán esetleg az autóbánon tudunk menni, vagy 300-al, akkor azért ne legyen gond, meg megyünk a Nürburgringre. Úgyhogy milyen golf volt, tesa. Láttad? Jó volt, kemény volt. Ja, úgyhogy ennyi. Cut. Most abban reménykedek egyébként, hogy az a felni van betéve, amelyiket meg kell csináltatni. Mert igazából 3 felni van ott a falon, meg egy itt a kocsiba. Gondoltam, hát már régóta itt van a kocsiba, itt van vagy egy hónapja. Úgyhogy gondoltam, az a felni van. Hát, hogyha nem az a felni van, azt most oda megyek a kerekeshez. Jaj, Istenem, na mindegy. Akkor majd visszajövünk, azt elhozzuk a másikat. Itt vagyunk a Wilde Wilné. Megnézik a srácok, hogy jó lesz-e. Nem biztos, hogy jó kerék, akkor aztán beszoptuk. De csak jó lesz. Na, a felnél meg lett csinálva rendesen. Mármint amennyire lehetett. Itt volt rajta. És lefestette a srác. Nem fog már. Ja, már nem fog jó, úgyhogy hát nem 100%-os, de lesz belőle valami. Azt mondta, hogy ha hátra felteszem, akkor tudunk menni a német autópályán vele. Meglátjuk. De viszont már a fő produkció az nem más, valami, ami már nagyon-nagyon-nagyon régóta szétveti az agyamat. Mert ez leesik, és egy szar. Aztán vettem hozzá egy másikat, ez kurvára nem olyan. Úgyhogy most az a terv, hogy szépen megfogom, és mutatom, erről levágom ezeket a pöcköket, és erre ráragasztom ezzel az epoxis gorillával. Hát, remélem, hogy jó lesz. Most azt hittem, hogy ugyanolyan a két csatlakozás, de rájöttem, hogy teljesen más, úgyhogy majd valamit csinálunk vele. Először kezdjünk azzal, hogy ezt is szépen lemérjük. Ez mekkora? 10,5 centi. Nem, 9,5, bocs. 9,5 centi, és akkor onnan vannak a lyukak. A lyuknak a mélysége kb. Hát mennyi lehet az? 1,5 centi. 1,5 centi, meg teljesen kint van a végén. Az 9,5, jó, akkor az megvan. 1,5 mélyen van. Ez hogy lehet? Na, először levágom a rosszat. Most levágjuk az idézőjelbe jót. Most már csak egy dolgunk van. Bum. Valahogy felragasztani ide. Meg bum, valahogy felragasztani oda.
A cucc az ilyen, ezt úgy hívják, hogy Gorilla. Csinálnak itt mindenféle ragasztót. Ilyen 2 komponensű epoxi. Sets in 5 minutes, de amúgy az nem igaz. Meglátjuk. Amúgy kell neki vagy 24 óra. Meg jó teltömöm. Azt is ott szerintem kitömöm azt a lyukat, meg ezt a lyukat is, meg szerintem azt a lyukat is. Aztán jó olvadjon egybe. Úgy. Oké. Jó, de komponál a 2 komponens. Úgyni. És akkor most mérjünk egy 9 és felett. 9. Szélére. Ez most felborult, ne! Nagyjából az 9,5. Na, csak nem akar megállni ez a ribi. Úgyhogy most hoztam pillanatragasztót, amit nem tudom, hogy fog pillanatragasztani. Ez is 2 komponensű, vagy nem tudom, hogy ezt hogy hívják. Oda rakok neki a anyádat azt. Ezt gyorsan lefújom. Elvileg. Ezt így meg kéne fognia. Akkor. Ez most így néz ki. Na, mindjárt durvábbra csinálom. Jó, megkenem faszom mindennel, hogy el ne törjön később. Azt utána meg majd megcsiszolom, hogy valami hasonló. Na, szerintem ez így kész. Most ennek száradnia kell, hát azt írja, hogy 5 perc alatt megszárad, de egyébként egy 24 óra arra, hogy teljesen megkössön. Úgyhogy ezt majd holnap fogom berakni valószínűleg. Addig meg van még más, amit meg kell csinálni. Na bátyják, közben tesóm is átjött megcsinálni a lámpát, amit a múltkor elbénáztunk. Azt kicseréljük rajta. Most már ki is van cserélve, és most epoxizgatja beleépített papírdarabokkal, meg ilyenek. Úgyhogy eladó lesz az autó, első női tulaj, nem dohányzó. Na, szóval amúgy a terv a következő. Levesszük azokat a felniket, feltesszük ezeket, és valószínű, hogy azokat lefestem bronzszínűre, mert hogy már megvettem a bronzfestéket, meg megvettem a kaliperekre, a féknyergekre a festéket is, azt még nagyon régen még a másik S4-re, a V8-ra, viszont soha nem festettem le, ez fehér színű, viszont most, hogyha visszateszem a fehér kerekeket, akkor nem biztos, hogy fehér színűre akarom. Úgyhogy ez valószínű, hogy hát írjátok meg kommentbe, hogy szerintetek még piros, sárga, zöld, szerintem azért annyira rikítóra nem kell, meg esetleg pirosra, de valami hasonló. Az az egyik. A másik, srácok, iratkozzatok fel, mert indulunk haza most hétvégén, vagy hát jövő hétvégén, és a felnét ki fogom sorsolni. Most akármi lesz, ha feliratkozók vannak, ha nincsenek feliratkozók, most már ki lesz sorsolva a felné, amikor hazamegyek, és deliverizni fogom az RS4-jel. Úgyhogy mindenféleképpen iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek azt a 19-es felni szettet. Meg megyünk a Nürburgringre hazafelé, kipróbáljuk a vasat. Hát a váltót sajnos nem sikerült megcsinálni, mielőtt hazamentem volna, mert augusztus 24-ére lett, aztán a végén időpontom sajnos kicsit megcsúszott, de ja, hát az 1-es, 2-es, 3-as egy kicsit raff, azon kívül a többi megy.
meg az autóbánon is reméljük, hogy jó lesz, mert ezek a kerekek voltak már javítva, mivel már szétütöttem őket, nem egyszer, nem kétszer. Úgyhogy ja, tartsatok velem. Következő az, hogy feltesszük a kerekeket, meg valószínűleg lefestjük azokat. Na, srácok, visszatértünk a csodálatos munkához. Nézzétek meg milyen. Hú, de bitang lett. Napocskán. Jó, mi? Rubintokat raktam bele, kék színű rubintokat. Na, lássuk, hogy lesz. Aha. Jó. Jó, hát ezt nem tudom, hogy ezt hogy rakjam ide. Ó, így ide rakjuk. Ott jó. Hát ezt nem hiszem el! Beszabehú! Jó, hát nem a legjobb, de nem esik le. Juhú! Megcsináltam kajakra. Kicsit lógós, de lehet használni. Ez most már nem fog kiesni a Nürburgringen sem, meg sehol rá lehet könyökölni. De kajak! Most a kereket lecseréljük, azzal nem untatlak titeket, mert már láttátok 100 milliószor. Aki tudja, az tudja, aki meg nem, az meg nézze meg bármelyik előző videómat, mindegyik videómban keréket cserélek, vagy kereket cserélek. Na bátyják, felni le van cserélve. Az életbe többet nem fogom átrakni, amúgy biztos, hogy ez a fehér marad rajta örökre. Viszont van benefitje is annak amúgy, hogy le lett cserélve a múltkor, vagyis hogy a fekete fel lett téve, mert más spacerek vannak alatta, úgyhogy most sokkal jobban kint van az eleje is, meg sokkal jobban kint van a hátulja is. És így nagyon brutálul néz ki. Úgyhogy örülök neki. Boom! Azért ez így veretős. Ja, meg még ugye azt csináltam rajta. Ezt visszatettem krómra az elején, mert itt így nagyon fekete az egész. A hátul maradt a fekete színű, mert hogy hátul ugye nem a feketén van a fekete. Mert az resnégyel. Úgyhogy ez így marad. Úgyhogy ja. Úgyhogy iratkozzatok fel, bátyják, meg ilyenek, mert megyünk haza, mondom, következő videóhoz az út a Nürburgringre, aztán egy Nürburgringre, és aztán meg otthon fogunk veszetteskedni. Hogyha van esetleg valakinek olyan ismerőse, aki csinál tetőkárpitot, a headliner, akkor azt please írjátok meg kommentbe. Amúgy ilyen Borsod megye környékén lenne a legjobb. Ózd. Az lenne a legtutibb. De ja, mert azt meg szeretném csinálni még otthon. Most már a könyöklő az készen van. Meg nagyon jól néz ki, nézd csak. Boom. Kajak. Ja, így lett a veretős. Na mindegy. Felnit ne felejtsétek el, iratkozzatok fel, 19-es felnik jönnek ki sorsolásra. Na, iratkozzatok fel, meg lájkoljátok. Na, peace. Boom, boom.